Mi ez így? Állatkert! Toporzékolnak itt, mint a veszett elefántok. Na. Poniettenie imieniu, a csivo nie wchodzić. Hogy hullik a fejemre a vakolat? Huligán bagás. Hát vigyáj, az a bűl. De ezerszer megmondtam, hogy ebben a házban nem tűrünk semmi ordinári lármát. Hát, szépen smél Jánis nadam mojva murskám leszú. No, katóva. Munkácsi elvtárs! Kiegyenlítettek az urugvályok! Mi? Az nem lehet. Amikor jöttem fölfele, még 2-0 volt ide. Újabb urugvány támadást Lórán állítja meg. Laposan továbbadja a labdát. Sokszor eszembe jut, mikor 64-ben lehetett ez, akkor a szegény legényekhez keresett. Ott mentünk, és az egész főiskolát kimentek, és mi mindenkit nézni. És hát aztán kiderült, hogy akiket hívtak, hát azok ilyen szegény Juhász Jaci, meg hát ilyen karakteresebb, a Molnár Tibi, meg ilyen. És akkor úgy, hát mondom, hogy egyszerűen van egy olyan arcom, ami pláne abban az időben, ugye a 60-as, 70-es években, ugye nem voltam elég karakteres, és tulajdonképpen nem is nagyon, hogy mondjam, én túltettem ezen magam. Szóval nem is volt módom megtanulni igazán, tehát mikor televízióban, nem tudom, nagyobb valami televíziójátékban voltam, egyszerűen zavart éreztem, hogy ezt én nem jól csinálom. Nem jó. Nem tudom igazán. Szóval nem tudom magam igazán. Nem tudom az arcomat, amit néztem, mert mindig úgy lopva az ember figyelte a monitort, hogy talán nem olyan karakteres, nem olyan, nem is, nyilván nem volt egy olyan rendező, aki azt mondta, hogy na de én ebben látok valamit, és én ezt, nekem ez kell, és Veled kapcsolatban mindig azt éreztem, hogy te abszolút tudatos vagy. És ezen belül pedig mindig azt éreztem, hogy különösen magaddal szemben borzasztóan kritikus vagy. Ez nem gátolt ez téged? De, ezt nagyon jól látod, ez nagyon nagy probléma. Szóval az, mindig nevetnek is itt olyan kollégáim, akik régebből ismernek, hogy mindig mondtam, hogy kijöttünk egy jelenetről, és azt mondtam, hogy ha most én lenülnék, ez nekem nem tetszett volna. És ez pedig nem jó, pláne a próbaidőszaknak egy bizonyos részén, az ember eldobja magát. És ezt a Gábor Miklós nagyszerűen írja le az egyik könyvében, hogy mikor az ember odáig eljut, hogy rossz mer lenni. Rossz. Tehát amire a kollégák azt mondják, hogy ezt most komolyan gondolja. Szóval rossz mer lenni, mert kipróbálja azt, és tudja, hogy nem erre kell menni, hanem amarra. És annak van egy útja. Ez nagyszerűen írja le a Gábor. Hogy az viszont, na jó, csak oda el kell jutni, hogy az ember merje rossz lenni. Szóval el kell jutni szakmailag, emberi övr, szakmai övr tekintetében el kell oda jutni. És akkor valahogy az úgy is jött, hogy akkor hát te jelentkezel a főiskolára. És akkor jó. Hát akkor még a főiskolára is 7000-en jelentkeztek színész szakra. Szóval ma ugye azt hiszem 200-300-an szoktak jelentkezni. Tehát azt hiszem az volt az a 60-as évek első fele, amikor ez nagyon kurens, hogy mondjam, főiskola volt. Tehát 7000-en jelentkeztünk akkor, és meg akkor úgy volt, hogy például a vidékieket azokat
azokat nem hívták föl Pestre, mert ugye hát rengeteg, nem lehetett volna lebonyolítani ezt a sok felvételizőt, hogy a területi színházakhoz oda hívták be, és ott rendezték meg az első rostát. Tehát én ugye Szentes, Szegedre kaptam, egy Szegedi Nemzeti Színházba kaptam behívót, ahol azt akkor úgy csinálták meg, hogy vagy egy főiskolai tanár, hát itt konkrétan a verseny, drága Versényi Ida néni, ugye az volt a operarendező volt, ugye a híres Vassziféle opera volt akkor, és ugye ő volt a főiskola részéről, és akkor ott 2-3 vezető, Moldovás Tefi még tagja volt, amikor én először mondtam ott a Szegedi Nemzeti Színházban, már egy hetet csak a mamára gondolom, azóta is arról találkoztunk később, már évtizedeket teltek el, és így mondja, már egy hete csak a mamára. És akkor hát ott a vezető színészekből, ott abból kialakult az a nem tudom 5-6 tagú vizsgabizottság, és akkor ők kirostálták azt a bizonyos nem tudom hányat, akik aztán már Budapestre kerültek a második felvételi. És hát tovább jutottam, és akkor utána volt a második felvételi vizsga, azon is tovább mentem, és a harmadikon kiestem. A harmadikon kiestem. Az már itt volt Pesten. Persze, az már itt volt Pesten, az Odriba. És akkor Idani oda jött hozzám a eredményhirdetés után a Versényi Ida néni, hogy mi az elképzelésed. Hát mondom, az orvosira majd elmegyek, mondom, mert jelentkeztem oda is. Azt mondja, ha van kedved, leszerződtetünk a Szegedi Nemzeti Színházhoz, és majd meglátod. Hát aztán ez úgy tetszett is, meg nem is, meg féltem is, meg nem tudom micsoda. És aztán úgy döntöttem, hogy anyámék, és hát mikor nem lesz iskola, meg nem tudom. De hát aztán úgy döntöttem, hogy leszerződöm. És egy Tabi darabba Lehocki Zsuzsival, aki már akkor ott ünnepelt szubret volt. Mi volt annak a Tabi darabnak a címe? Nem tudom, most nem jut eszembe. És az a Kamaraszínházban azzal mutattak ott be, és aztán ott játszottam még szerepeket, kisebbet, nagyobbat, majdnem mindenben benne voltam. Úgy mutattak be, ebből sztori volt, a Király Levent, az még a mai napig is, ha találkozom vele, akkor fölemlíti, hogy a társulat ülésen bemutatták, hogy nem tudom, az új tagjaink. Ereve bebebem a főiskoláról. Tarararararam, a Kecskeméti Katona József Színházból. Tararararam, a Győri Nemzeti Színházból. Újréti László a gimnáziumból. Nem biztos, hogy így volt a történet, de a Levente mindig ezt meséli el. De ez volt a lényeg, és a Kisferi bácsi, hogy gimnáziumból, mondta. Még akkor ugye ő ott volt. Jegor Bulicsovot játszott, én is benne voltam a Jegor Bulicsovban. Ő már a börtön után? Persze, hogy ez 62. Igen. 60. Aztán ugye a második szezon közepe fele, hát főleg ilyen rokonaim, azt mondják, hogy ne viccelj már, hát most itt maradsz, itt fogsz játszani ilyen kis vizéket, vagy ha nagyon nagy sikere, nagyon nagy szerencséd van, akkor esetleg, de hát azért az a főiskola. Na, beadtam. Úgy döntöttem, hogy jelentkezem is. Tehát ez akkor a második év volt, és másodszorra fölvettek. Utána következő, tehát amikor fölvettek 62 őszén, akkor egy osztályon indult megint. Várkonyi Zoltán volt az osztályfőnök, és azt hiszem kezdtünk 10 vagy 9 vagy 18, de ebből 5-öt rögtön kirostált a
decemberben, úgyhogy végülis 12-en végeztünk. Kik voltak a osztálytársaid? Olyan a lányokat mondom először. Vojtági, Kádi Nóra, Szakács Eszter, Bajda Márta és Dőri Virág. És akkor 8 fiú volt. Huszti, Tahi, Iglódi, Kovács Pista, Konrád Tóni, Iglódi mondtam? Igen, mondtad. Csernák, Árpi, na most kit hagytam ki? Kránic. Kránicot szegényt, jaj, pont őt hagyom ki, és én. Úgyhogy mi végeztünk így 8-an fiúkkal. Bejárt a előadásokra? Igen, a mi időnkben, tehát pont abban a 4 évben, amikor mi voltunk főiskolások, hát az az egyik talán ilyen legtermékenyebb időszaka volt, mert akkor évente rendezett egy Jókai filmet, nem tudom, 2 tévéjátékot, rendezett a Vígszínházban 2 előadást, közben tanított a főiskolán, ott még esetleg rendezett egy vizsgaelőadást is, még filmezett a Keleti Mártonnál, meg akik ugye minden filmjében benne volt, tehát teljesen full volt. Na most ebben, most ezt igazán, ezen is például sokat gondolkoztam, hogy ő, de biztos, hogy szerethette. Mert azt mondom, hogy lehet, hogy csak a hiúságának kellett az ő főiskolai tanár. Mert annyi gondja, baja volt, hogy egyszerűen, szóval nem is értettem, hogy ez nem nyűg neki, hogy neki be kell jönni, azt hiszem, ugye hetente 2-szer volt szakmai óra, tehát kedden, meg pénteken, vagy 3-tól 6-ig ott kéne lenni az órán. Mikor filmet készít elő, főpróba van holnap a Vígszínházba, nem tudom, a tévébe, a Ertődivel írja a nem tudom milyen tévéjátékot át. Néha aztán még játszott is, ugye már egyre kevesebbet játszott. Szóval elképesztő mennyiségű munkát végzett akkor. És érdekes módon, szóval azt nem mondanám, mert az nem lenne igazságos, hogy nem láttuk. Szóval megjelentő. Csak olyan, hogy mondjuk 3 óráskor kezdődtek a szakmai órák, ugye 3-tól 6-ig, hogy megjelent olyan 3-4 előtt megjelent, leült, beviharzott, na akkor maga csináljanak valamit. Hát kérem, akkor folytatjuk a helyzetgyakorlatainkat. Megvan. Hál' Istennek! Jó, ügyes, rendben van, köszönöm, kész. Persze ezen is lehet még sokat javítani. Nem volt például egyforma mozgásuk. A kísérés, a légy kísérése és annak az útja nincs eléggé begyakorolva, gyakorolják tovább. És olyan 3-4-5 óra körül egyszer csak azt mondta, hogy neki menni kell, mert megvan az angol követségre hívva, és utána meg be kell menni a Vígszínházba, és akkor elment. Akkor ott kiosztott mindenkit. Nem azt mondom, hogy figyelni kellett, szóval nem volt az, hogy mondjam, olyan fuserált idő az az 1 óra, és 1/4 óra, mert azért, ha figyelt, és már pedig ott nem lehetett nem figyelni. Mert egyrészt ugye
nagyon zanzásítva kaptuk meg az ő egész egyéniségét, lényét, meg azt a szakmai tudást, amit ott azért úgy elhullatott. Mert úgy általában fölment, megmutatott, megnézte, Tehát eljátszott, ebben. persze, hát szóval szerepelt. Úgyhogy figyeltünk, szóval azért arra figyelni kellett. Szóval az nem igaz, hogy aztán volt ugye egy ellenpélda is, akit nagyon szerettünk, mert az Ádám Ottó volt a főtanszakvezető. És akkor ez úgy ment másodikba, és harmadiknak harmadik sok voltunk, és akkor a második fél év bejött a Várkonyi, és azt mondta, hogy hát nekem annyi dolgom van, hogy az Ádám tanár úr azt mondja, el fogja vállalni, hogy itten valamit majd fog csinálni magukkal, mert én most egyszerűen képtelen vagyok ezért. Na, bejött az Ádám Ottó, és azt mondta, hogy 3 nővér 4. felvonást fogunk csinálni, és egyszerűen fantasztikus volt, mert ugye elkezdődött februárban a második fél év, és a Rákóczit, hogy fűtöttek, és borzasztóan be voltak fűtve a termek, és ugye mi ahhoz voltunk szokva, hogy ott folyt, ezért följöttünk az Erzsikéből 3 óra, 10-kor, ottan duma, tudtuk, hogy a Várkonyi majd a 4 óra fele megjön. És elkezdődött, hogy az az időszak, amikor az Ádám Ottó 3 óra előtt 1 perccel belépett a terembe. És senki nem volt ott. De, szóval csak ott ültünk, és akkor ugye szépen a maga módján csendesen elkezdte mondani, mit, hogy, hova menjen ki, mit csináljon. Még egyszer most azt nézze, próbálja úgy csinálni, próbálja amúgy csinálni. És ez nekünk annyira lassú volt előtte, hogy mindenkinek ment a feje a melegtől, meg az, hogy nem voltunk ahhoz szokva, hogy 3 órán át ott kell ülni, és hallgatni a drága Ádám Ottót, mert közben nagyon szerettük. És de hát aztán megvolt és akkor májusban, amikor voltak a főpróbák, egyszer csak megjelent a Várkonyi, és akkor szóval érdekes volt, hogy ott a tanári karba a viszonylatok, hogy ki, hogy szerette vagy nem szerette a másikat. Ez nagyon érdekes volt. Mert azt tudtuk, hogy a Várkonyi nem szerette a Gátit. A Gáti került oda beszédtanárnak. Igen. Na most én a Gátit, ahogy múltak az évek, és most még egyre nagyszerű tanárnak tartom. Szóval nagyszerű. Én amit tanultam beszélni, meg értelmezni, meg nem tudom, azt, de bármelyik Gáti növendéket megkérdezenéd, mindegyik ezt mondja. Szóval azt hiszem, hogy a főiskolán azt mondják, hogy mondj valamit, témát, vagy valami darabot, vagy valami előadást, amire úgy nagyon visszaemlékszel a főiskolán 4 évéből. Azt mondom, hogy az aranyballadákat, amikor tanította a Gáti. Az egyszerűen elképesztő volt, hogy ült ott, és ahogy rávezette az embert arra, hogy kell ballad, szóval hogy kell meg a különböző sorok, ugye, ami különböző helyszínek, esetleg dialógok, de soronként. Valami hangulatfestő a következő sor, aztán megint valaki válaszol, arra a kérdésre, ami a második sor volt, hogy ezt hogy lehet gondolatilag összekötni. Hát ez valami hihetetlen. Nagyon nagy dohányos volt. Borzasztó, 2 csomag cigaretta volt mindig előtte, és viszont utálta, aki dohányzik. Szóval azt állandóan piszkálta a Vojtágit, a
hát a Kránic ugye azt mindig ott látta, hogy a Kránic mindig, mikor jön, akkor dobta el a cigarettát, és állandóan piszkálta őket. Állandóan. Egyébként Aztán is jól voltál Lajossal. én nagyon Jó haverok voltak, úgy emlékszem. Sajnos nagyon jó voltam, és ezt mai napig hát nehéz. Pokoli volt, most nemrég elmondtam a Kránicnak a sírjánál. Döbbenetes volt. A radnóti eklógákat mondtuk. És annak kapcsán mondtam el a sírnál, hogy mennyire volt egy olyan pillanat, amikor az osztályban annyira irigyeltelek valamiért, egy dicséretért, de hát aztán soha nem mondtam el neked, és most elmondom. A következő történt. A radnóti eklógákat mondtuk, és ővé volt a 8. eklóga. És ránézett a Kránicra, mindig piszkálta. Na menjen föl. Fölment, és a Kránic, hát Isten ilyen elmondta a 8. eklógát. De valami Isten. Szóval így álltunk, és megállt a levegő. Néztük, hogy mit fog mondani. És csönd volt, és csak így fogta az egyik doboz cigarettát, és elkezdte tolni a színpad fele, és azt mondta, hogy Lajos, gyújtson rá. Szóval ennél nagyobb dicséret nem létezett nálam. Nehéz. Na és akkor utána második év végén akkor hát valahogy kiutálta a Gátit, és akkor a Vámos került oda beszédtanárnak. Na most a Vámossal is olyan furcsa volt, szóval úgy soha nem láttuk őket beszélgetni például. Soha. Szóval valahogy úgy elmentek egymás mellett. Ilyen furcsa volt. Szóval talán olyan felhőtlen kapcsolat az akkori főiskolán a Simon Zsuzsa és a Gáti között volt, akik mindig együtt tanítottak. Mindig együtt tanítottak. Ő egy szenzációs ember volt. Rá nagyon jellemző, vagy nagyon jó mondat, a De Gaulle-ról mondták ezt, hogy most ezt abszolút nem bántó célzattal mondom, tehát ami bántó benne, azt rögtön felejtse is el a hallgató vagy néző. Igen. Ugye De Gaulle-ról azt mondtam, nem tudom pontosan ki, hogy nagy ember nagy tévedésekkel. Na most a Várkonyinak is volt néha az érzelmei, főleg az érzelmei, utálom, azt szeretem, a gyűlölöm, azok olyan fölnagyultak voltak. Hát, ugye a kortársa is, szegény Hilda, a Gobbi is, hát ahogy azt gyűlölni tudott, vagy szeretni tudott, az a két óriási véget. Szóval nem volt, hogy elfogadom, őt is elfogadom, csak kicsit, illetve csak nagyon. Szóval ez volt. Na most a Várkonyi is ilyen volt. Közbevetőleg valószínűleg a Latinovics-sal való kapcsolata is ilyesmi lehetett. Valami túl feszített, túl... Igen, hát ő... Darvas Iván mondott nagyon jókat róla. Szóval ő, ha valakit kitalált, akkor azt
tulajdonképpen ő a játékszerének tartotta. Szóval a Darvas el is mondta ezt egyszer, vagy valahol én hallottam személyesen valami társaságban, most nem, vagy interjú, teljesen mindegy, hogy az, hogy őt nem tudom ki, a Művészszínházba beajánlotta, és akkor az Euridikébe, vagy miben mutatkozott be, vagy az Orpheus alá, nem tudom. És akkor azt mondta, hát valóban megszületett, mert ő azt hiszem akkor nem végezte el egész a főiskolát, vagy akkor végezte el, nem tudom pontosan, vagy kirúgták, szóval valami ott. És akkor valaki szólt, igen, hogy, és akkor oda szerződtette. És akkor onnantól kezdve az, mikor aztán a Darvassal bajok voltak, meg összeveszett vele, meg nem tudom micsoda, és visszabeszélt neki, ugye? Hát volt köztük nem tudom hány év különbség, 8, vagy több, akkor 12-es volt, az Iván meg 25-ös. 13 év. Na most, szóval ő úgy saját játékszerének tekintette. Egyszerűen az, hogy te takony, te hogy beszélsz. Na most nyilvánvalóan ilyen volt, tehát persze az egész más jellegű volt a Latinovics. És szóval nem szerette magyarul, nem szerette, ha neki ellent mondanak. Igen. Ugye borzasztó nagy szakmai hatalom volt ő. Hogyne. És hát ez meg volt még támogatva, ugye a rendszer is, amellett, hogy ő soha nem politizált, soha nem is hallottunk semmi olyasmit, amit ő csinálta a dolgát. És hát ott azok a bizonyos 50-es évek, amikor ugye önkritikát gyakoroltak, meg a Várkonyi, a Major ugye arra késztette a Várkonyit, hogy tagadja meg a Molnár Ferenceket, a polgári, azokat a polgári értékeket, amelyeket, színházi értékeket, amelyeket az ő színháza képviselt. De most érdekes módon, hogy mikor aztán már ez, pláne már, hát mikor 62-ben minket fölvettek, hát akkor már a Víg Színházba újra belopta ő tehát akkor már Molnár Ferencek volt, akkor volt az a híres játék a kastélyban, az aztán a testőr, aztán Lilium, hát mi ezeket mind tehát a 60-as években ő már mindent visszalopott. Csak aztán ugye ezek eredeti jegyzőkönyvből késztek, ezt is a Kern mondta, hogy ő nem akarja megnézni ezt az előadást, mert ő neki olyan rosszul esik, hogy a Várkonyi az így megtagadta önmagát. Azért, hogy egy rendszer előtt így letegye a névjegyét is. És hát, hogy ott hogy fordultak ki emberek, meg hogy beszélt a Gábor Miklós a Majorral. Szóval, hogy micsoda potentátok voltak, akik amúgy óriási, nagyon jó, a 168-szor csinált egy interjút szóval az egész dologról, de úgy, hogy közben a Zsámbéki megszólalt, és azt mondta, hogy nagyon jó volt azt mondja, hogy ők, mi nem tudjuk, hogy viselkedtünk volna abban az időben, de ők a mi szakmai szülőatyáink. Igen. Minket ez érdekel benne. Ők egy bizonyos helyzetben, bizonyos történelmi szituációban így viselkedtek. De ettől függetlenül mindent neki köszönhetünk. Az Ádám Ottó, aki a főtanszakvezető volt, és hát akkor volt a csúcsán a Madách Színház. Amihöz nyúltak, az minden aranyá változott. És amikor megvolt ez az ominózus főpróba, ahol a 3 nővér a 4. felvonását ő csinálta, akkor
ott volt egy csúnya megjegyzése, amit véletlenül meghallotta az Ádám Ottó. Ez úgy történt, hogy ő bejött a sőpróbára, megnézte, de úgy kutyafuttából megnézte, majd rohant ki, és ott elkapott a portán egy ilyen alsós gyereket, vagy kit, és azt mondta, hogy menjen le az osztályom, most mondja meg neki, hogy jó lesz az egész, csak legyen az egész 5 perccel rövidebb. És ez valahogy az Ádám Ottó fülébe jutott. És ott lehetett látni, hogy úgy összeszorította egy kicsit, és kijött belőle, hogy ha valakinek nincs türelme végigülni valamit, és csak kutyafuttával néz, azt mondja, miért mond véleményt. És ez rossz volt hallgatni, egyrészt az Ádámot, mert nagyon szerettük az Ádám Ottót is. Csak éreztük, hogy szóval köztük, furcsa, hát ilyen ember volt. Ő szerette azt, ha félnek tőle. Na most mi valóban szóval őtőle féltek a növendékek. Ő olyan hangulatot tudott csinálni, hogy féltek. De közben meg tulajdonképpen mindenkinek volt minden jelenetnek volt egy felelőse, egy rendezője. Aha. Aki azt mondja, hogy na, csinálunk, vagy itt maradunk most egy órát. És akkor megcsináljuk azt a William jelenetet, vagy azt a Hamlet jelenetet. Jó, csináljuk. És akkor utána ugye azt meg kellett mutatni. Tehát másnap, vagy legközelebb, mikor jött a Márkony, azt mondja, megcsinálták, tessék, nézem. És akkor az nagyon érdekes volt például, hogy vége volt, és azt mondta, hogy na, hogy tetszett? Tehát elkezdett szondázni, hogy ki, hogy. És ez, hogy mondjam, úgy utólag tulajdonképpen ez egy olyan kitűnő módszer arra, hogy bizonyos dolgokat az ember bizonyos ízlésvilágot megtanuljon. Most feltételezzük, de hát nyilvánvalóan azért vannak ezek a tanárok, hogy hát az ember megtanulja azt a fajta gondolkodást, ízlést, amit az az illető tanáregyéniség sugall. Na most ő nagyon sok, szóval például nagyon sok olyan dolog volt, hogy az első évben, vagy még a másodikban is, hogy nagyon sokszor utánoztuk őt. Szóval bizonyos gondolkodásban is, meg még mozdulatokban is. Szándékosan vagy ösztönösen? Ösztönösen, látta, tudtuk, hogy nagyon jó, ahogy mutatta, és azt úgy kell csinálni. És aztán, de soha nem szólt érte, érdekes módon. Azt hallottuk így más osztályokból, hogy 12 kis várkonyi szaladgál a vizén, de soha ő nem szólt semmiért, és el is felejtette mindenki. Érdekes módon. Viszont ez, hogy mindig közösen, tehát úgy éreztette, hogy közösen alakítjuk ki a véleményt arról, amit látunk. És ez borzasztó értékes dolog volt, ezt persze jóval évek múlva jöttünk el, illetve jöttem én rá erre, nem tudom, hogy a többiek nem beszélgettünk azért ilyesmikről. De így alakult ki az embernek egyfajta olyan, hogy mondjam, színházi ízlése, amit hát akarva, akaratlanul azért tőle kaptunk. Mikor diplomát kaptunk, akkor az Audrey büfébe fölhívta az osztályt ilyen utolsó, és akkor úgy mindenkinek mondott egy-két mondatot. És nekem valami olyasmit mondott, amit akkor úgy hogy még úgy egy kicsit úgy rosszul is esett, hogy ennyivel elintéz. Pedig hát azért már volt egy 4 év, amit eltöltöttem vele, ahol
Nem, volt olyan, amikor nagyon megdicsért, szóval volt olyan, amire azt mondta, hogy magát így, ahogy van ezt a alakítását, amit itt csinált, ezt így, ahogy van a Víg Színház színpadára engedném. Szóval volt ilyen, hát ez óriási dicséret volt. De akkor ott azon a bizonyos büfébeli beszélgetésen ott nekem valami olyasmit mondott, hogy magának nem lesz problémája, szóval ezzel a exteriőrrel nem, és tovább ment. És aztán mondtam, hogy csak ennyi. Hányban halt meg? 77-ben vagy 78-ban? Nem tudom pontosan. És a Pisti a vérzivatarban volt az utolsó rendezése, amit ott karácsony előtt meg elvitt egész hőpróbáig, és utána azt mondta, hogy a Marton majd befejezi, a világítás, stb. És január nem tudom, mikor van a bemutatója, és ő áprilisban meghalt, azt hiszem, márciusban vagy áprilisban. És én találkoztam vele akkor, most nem tudom, hogy akkor, amikor utoljára volt benn, a Váci utcába. Jött a Pesti Színházból, és én nagyon régen nem találkoztam vele, és én meg mentem a Pesti Színház felé. És azt mondja, jó napot, és azt mondja, mi van, hogy van, hallom, megy az élete, jó, nincs semmi baj. A kitüntetésekre nagyon figyelt, hogy pláne az osztályából kikapott már kitüntetés, meg nem tudom. És hát én később kaptam, de aztán nem mondom, hát én nem kaptam semmi kitüntetést. És akkor most mondta, hogy hát mondja, itt hagytam, aztán bemegyek a kórházba, mert van valami. De azt mondja, majd nagyon jó előadás lesz ez és akkor bennem ez a kép maradt meg, és akkor úgy megfordult, és akkor láttam utoljára. Ugye az Ádám Ottó volt a fő tanszakvezető. És el volt, hogy mondjam, hát már május volt, hívtak vidékre, azt hiszem 3 helyre, és álltam ott a Vas utca sarkán. Kötelező volt egyébként vidékre menni? Akkor még igen. Két év elő volt írva, ugye? De nem volt kötelező. Már nem volt kötelező. És egyszer csak kijött az Ádám Ottó a Vas utcából. És mondom, jó napot kívánok. Megállt mellettem, és azt mondja, ráér? Mondom, igen. Jöjjön, kísérjen el. És akkor elindultuk ott a Vas utcába, ott a Bródi Sándor utcába, a Szent Király utcán vissza, azt a tömböt megtettük. És én jóformán nem szóltam semmit. Tehát engem egy fél évig tanított, én nem voltam madácsos, mint főiskolás, mert a Nemzetiben voltam. Tehát én semmi, hogy mondjam, olyan, hogy sejtesse velem, hogy valami gondolkozik bennem valamibe, semmi. Ő a főtanszakvezető volt. És mentünk egy kört, és minden tudott rólam. Tudott rólam, hogy úgy néz ki, hogy Miskolcra megyek a Lendvaihoz. És valami úgy beszélt velem, most a Várkonyi soha, szóval a Várkonyi nem ilyen ember volt, szóval nem tudott lelkizni.
Azt mondta, ajaj, ez van, jó van, vagy nem jó van, és kész. Na most ő azt mondta, hogy szóval az volt az egésznek a lényege, hogy maga most menjen el. Ott a Lendvai Feri magát ottan nagyon szeretni fogja, sokat játszon, mindent játszon, amit a Lendvai Feri magára bíz, ilyet, olyat, amolyat, ott. És aztán az élet majd mindent helyre tesz. És akkor, de ezt így egy ilyen, mennyi idő alatt lehet ezt megtenni, egy 25 perc, fél óra? Visszaértünk, és azt mondta, hogy na minden jót. És elment. És ez olyan nagyon jó érzés volt akkor. Ugyanis valahol a hiúságomat bántotta, hogy miért nem szerződtetnek le a Nemzetibe. Nem szóltak egy szót se. Most, és ez olyan valahogy helyre tette a lelkemet. Úgyhogy ez is például egy olyan pillanat a főiskoláról, ami ide csatlakozik az is aztán, hogy szeptember 1-én leszálltam Miskolcon a Tisza pályaudvarról egy ilyen esőre álló, szmogos 10 órakor, vagy mikor érkezett meg a gyors vonat Budapestről, és ott megálltam, és azt hiszem életemben egyszer voltam Miskolcon, illetve átutazóban valahova mentünk valami munkatáborba, ilyen építőtáborba. Tehát abszolút nem is ismertem. És megálltam, és azt hittem, hogy elsírom magam. Szóval valami olyan, úgy ment, szóval a lelkemre valami olyan őrületes nyomás nehezedett, hogy itt vagyok most egy pálya elején, egy ismeretlen, ronda városba, és utána eszembe jutott az Ádám Otton, úgyhogy nincs semmi kapaszkodóm nem volt. Tehát nem az volt, hogy maga maradjon, és én majd figyelem magát, és majd akkor maga. Tehát nem volt ilyesmiről szó. És akkor úgy azt mondtam, hogy nyeltem egyet, és azt mondtam, hogy hát megpróbálom, hát ha lesz valami. Na, hát akkor Miskolcra eljutottunk, ott hogy érezted magad? Nagyon jó volt, egy évig, hát utána ráadásul ott kaptam rögtön még itt a József Attila Színházban volt az a híres Kaktuszvirág előadás, amiben a Korda Gyuri énekelt egy számot, egy bárjelenet volt. És a Korda valahova elment, és júniusi előadások voltak, és egyszer csak a Vojtági följött a szállóba, ugye vidéki voltam, és itt laktam a Vas utcába, és azt mondta, hogy te ide figyelj, azt mondja, fognak keresni a József Attila Színházból. Mondtam, hogy te, mert elmegy a Korda Gyuri, és hogy te beugratsz arra a pár előadásra elénekelni a izét. Hát mondom, valóban megkerestek minden. Hát megtanultam egy álmot, és akkor ott van egy bárjelenet, és akkor hátul kellett énekelni. És a Kazán Pista rendezte azt az előadást akkor. És akkor a Kazán azt mondta nekem, az, amit hiányoltam, ugye, illetve az Ádám Ottó, amit nem mondott, hogy majd figyellek téged. Szevasz. És akkor lementem, és akkor játszottam hány szerepet? Nem tudom, 4-et milyen vagy 5-öt. viszonyban voltál Lendvairól, csodákat mesélnek róla is. Nagyon jó, nagyon jó. Jó szenzációs. Volt. Szenzációs Pali, szenzációs ember volt. Sok, hát őróla is, őt is lehetett nagyon szeretni, meg nagyon nem szeretni, de akit ő szeretett, meg akit ő májusban, nem olyan húsvét körül lehetett, igen, akkor kaptam egy levelet, hogy jövővégi szerződtetése ügyében keresse fel a József Attila Színház igazgatóságát. Mert tulajdonképpen egy egész évadot Egy évadot voltam, igen. Ez hányban volt, amikor te végeztél? 66. 66, és akkor 67-be kerültem aztán ide. Aha. És 67-től vagyok tulajdonképpen igen. itt. Ezek szerint téged a Kazán
hozott ide a József Attila Színházba. Igen. Akkor ő volt a főrendező, úgy emlékszem. Te is minden további nélkül elengedtek Miskolcról. Hát igen, akkor bementem a Lendvaihoz, soha nem felejtem el azt, hogy azt mondta nekem, hogy hát mondom, hogy Feri bátyám, hát ez van, és hívnak, és nagyon köszönök mindent. Tehát ugye végül is a félosztály ott maradt, én meg eljöttem, hát most mondjak nemet egy pesti színháznak. És akkor azt mondta, hogy bármi problémád lesz az életben, rám számíthatsz. Soha nem felejtem azt sem. Hogy fogadtak? Hogy érezted magad? Jó, hát itt akkor nagyon, hogy mondjam, ez egy nagyon szeretetre méltó. Egészen, azt mondták akkor, hogy egy ilyen vidéki színház Pesten. Legjobb vidéki színház. Igen, hogy tényleg itt minden alkalommal ugye valakinek a lakására elmentünk este, vagy ott valamelyik a Kálai célú, drága célukának, hogy egy pohár pezsgőt ígyunk az előadás végén. Szóval voltak ilyen nagyon jó kis ritusok, amik mind, szóval csak azt sugallták, hogy nagyon szerette itt egymást mindenki. Szóval jó volt együtt lenni. Ide került a Berényi. Az is hozott egy ő szenzációs főrendező volt. Most nem tudom, megbántódik-e, hogyha hallja majd ezt, amit én mondok. Szóval köztünk volt egy borzasztó jó kapcsolat. Lett, mert az elején nem nagyon szeretett engem. És akkor olyan volt, hogy megnézett egy főpróbát, vagy egy ilyen összpróbát, és akkor megbeszélés volt. És úgy átszaladta, ment át a büfén, és akkor úgy nekem úgy oda intett, hogy... És akkor fölhívtam, azt mondta, gyere föl. És akkor, amit ő látott, abból a félkész, vagy háromnegyedkész produkcióból, abból elmondott olyan, hogy mondjam, összegzést, olyan pontos mankókat, amiknek mindig mondtam, hogy 99%-át egyszerűen nem lehetett nem elfogadni. Olyan szeme volt, tehát bizonyos dolgokat, amik olyan félkészek voltak, remekül tudott hozzászólni. Egyébként Fodorral milyen viszonyban voltál? Hát nem voltam különösen, ugye nagy volt a korkülönbség köztünk, tehát nem voltunk olyan Te mennyit, atyaian. hogy is mondjam, érzékelsz az ő legendájából, vagy mennyivel tudsz azonosulni? Őt is ilyen mítosz veszi körül nagyon. Hát Hát ő is úgy volt, mint a Várkonyi, tehát megosztó volt, hogy volt, akivel zseniális volt, akivel borzasztó. Vagy ő másfajta. Másfajta ő inkább szóval ő soha például, volt jó. ő soha, így van. Tehát ő például soha nem mondott. Én nem hallottam, hogy ő kiállt volna, mint a színházigazgatója, és egy szakmai munkába beleszólt volna. Legfeljebb annyit mondott, hogy nem érdekes, mindegy, hogy a Árpi mit mond, sikere legyen, siker legyen. Igen. Szóval ő nem is akart ilyenbe belemenni, azt mondta, hogy ő nem, imádta ő is. Hát, szóval ilyen emberekre lenne szükség. Imádta a színházat, igen. Szóval elképesztően imádta. Ragyogó menedzser volt. Igen, hát jó kapcsolatai voltak ugye Igen. az akkori hatalommal, sok mindent el tudott intézni, ki tudott járni, ki tudott telefonálni. Volt neki egy Lilike, egy titkárnője, aki szintén mindent ki tudott telefonálni. Más világ volt, szóval annyira más világ volt, hogy nem is...
De Nagy- ő szakmai dolgokban nem szó- avatkozott be. Sok. Értem. Szóval olyan, hogy például néha úgy évekre rá a Bodrogi néha valami kapcsán, hogy emlékszel, de azt mondja, hát akkor odajött hozzám a Fodor, és akkor azt mondta, hogy na ilyen például velem nem volt. Szóval ő soha nem szólt. Hát a Bodrogit azt abszolút, mint a édes gyermekét, akit ő Igen, talált persze, ki, úgy hogyne. kezelte, és És az Ágét is azt hiszem. igen, hát persze. Hát ő neki ez volt tulajdonképpen hogy a 6 bemutató volt, és ő arra készült, hogy az utolsó, a zenés, az Igen, durranjon. igen. És hát ugye ehhez megvolt neki, ugye, hogy olyan baráti köre, most jó értelemben véve, a Szenes Ivántól kezdve, a Fényes Szabolcson, a Nádason, a Aldobói, nem, szóval olyan emberekkel, akikkel ő mindig tudott nyúlni valahova. Na most ez ki legyen? A Szenessel megbeszélte, hogy ki csinálja, na most kivel próbálkozzunk. És működtek. Szenzációsan működtek a dolgok. Óriási igény volt rá. Nem azt mondom, hogy mindegyik egyforma szinten, Persze. de hát Világos. voltam még szenzációs. Tehát Igen. a maga műfajában szenzációs. Hogyne. Rádai volt még a te idődben? Hát nem tudom, hogy ő meddig, arra már nem emlékszem. Nagyon jóban voltam vele. Borzasztóan szeretett engem. Úgyhogy az is vele is egy érdekes történetem van. Én mindig ugye hát engem, hát akkor az a tegezés, nem tegezés, ugye hát az akkor egy elképesztő dolog volt. Az, hogy bemegy valahova, hát ugye a Nemzetiben voltunk, hát ugye ott ült a Hertie büfébe az egész színház történelem. Szóval hát ott ha Balázs Samu hozzám szólt, akkor azért akkora dolog volt, hogy az elképesztő. Na most, hát ugye sok olyan, például ide is a Erzsikébe, ugye bejártak, mentek, a Nemzetiből mentek rádióba színészek, és akkor bejöttek oda, és akkor hát ugye ismertek ottan már bennünket, mert ugye statisztálgattuk a színet, Barsi Bélától kezdve, ugye a Maklári Jani bácsi. És hát nem volt jellemző, csókolom. És én erre nem emlékszem pontosan, ugye oda kerültem, és hogy tudsz-e ultizni? Mondom, tudok. És akkor csinálták ezt tehát a mostani öltöző részt, az ott árok volt. Tehát ez 70-ben talán. És tehát azt az egész új részt, az irodaépületet, meg nem tudom, csak ezt akkor hozták föl. És len a színpad alatt 2 ilyen óriási hodár volt, egyik női öltöző, másik férfi öltöző. És akkor ott ultisztunk, Horváth Gyuszi, ő, én, nagyon rosszul kártyáztak, és én nem tudom, hogy ő úgy, hát na, ide figyelj, meg játszani, gyere játszani, meg nem tudom is. Valahogy úgy jött, mondom, nem tudom, hogy tegeztem. Tegeztem, és Imre bátyám, ugye. Ez még nagyon az elején volt. És hát ahogy ottan bekerültem darabokba, meg ugye más kollégák is előkerültek, más kollégák jöttek, ugye, vagy a próbát nézni, és azt láttam, hogy tulajdonképpen senki nincs vele jóformán tegező viszony. Csak én tegezem. Bárány Frici, meg ezek mind, meg Horváth Gyuszi tanácsokolom, tanár úr, meg nem tudom. Hát és mikor az ember egyszer csak, mondom, most hogy mássza ki ebből? Hát mondom ezt, de mondom, hogyha azt mondaná, hogy de hát mondom, majd rám szól, hogy miért nem tegezel eddig. És akkor, de borzasztó nagy problémát okozott ez nekem. Borzasztó nagy problémát. És akkor egyszer csak, én nem tudom, úgy próbáltam, hogy kikerülöm, valahogy másképp mondom, hogy ne kelljen tegezni. De aztán valahogy mindig a számra jött. És soha nem szólt. És
itt csak beletörődtem, hogy itt, de a Bodrogi is. Szóval mindenki magázta. Úgyhogy ez egy olyan megfoghatatlan, de nem is emlékszem, mondom, hogy annyiszor gondolkoztam rá, hogy volt, hogy kezdődött ez? Én, aki eszem ágába, hát úgyis neveltek bennünket, tehát nem is jutott volna eszembe. Tehát valamiért ez történt, csak arra már nem emlékszem. Hogy miatta ezek az apropóját. Mikor itt ezt a stúdiót kitalálták, amitől én előtte óckodtam nagyon. Szóval engem zavart ez, hogy a közönség itt ül mellettem. Engem ez zavart. Szóval én egyszerűen azt mondom, hogy a színésznek ott is van az zenekari járok, és akkor utána van a közönség. Közben fantasztikus előadásokban volt részem, mint néző, ahol láttam, hogy ezt akik jól csinálják, milyen jól csinálják. Na most tehát egy ideig óckodtam, és aztán egyszer, nem is tudom, 2000 előtt, vagy milyen, 998 vagy ilyesmi táján, a lányok itt, nem tudom hány lány, hogy nem volt, nem kaptak szerepet, én már nem tudom micsoda, és akkor ide került a Naszladi Éva, aki hát ilyen kiderült, hát nagyon komoly rendezői vénája van, vagy volt, és összeült a lányokkal, hogy ő csinálna egy vízkereszt előadást, ahol ő megoldja úgy, hogy ugye a kettős, az ikerpárt, hogy lehet, hogy egy színésznő játsza, meg... És akkor borzasztó belelkesültek a lányok, és akkor hát kell szerezni egy malvóliót. Na leültem vele, megbeszéltünk, egy presszóval leültünk, és hát szenzációs munka volt. Szenzációs. Szóval olyan nagy szeretettel, és hát nagyon nagy sikerem is volt benne. És akkor utána volt az a borzasztó, az következő évben, ezt a Kunderát, azt a Salamosubával csináltuk. Akkor szóval minden évben játszottam ott valamit, és mindig volt bennem ez az óckodás, de közben pedig hát állati jó dolgokat csináltunk, és szerette a közönség. Hát jó, nem fönn csináltuk, hanem egy szenes pincében. De közben akkor volt, nagyon jó volt a Fejes Bandinak a Bonó Ignácot, azt borzasztóan szerettem. Azt a Garassal, azt olyan jó volt. Nem akartál soha máshova menni? Hát nekem ez foglalkoztatott, mostanában is eszembe jut, meg ugye az ember néha azt mondja, hogy hát mindenki, én ezt állítom, sok mindenre rá lehet fogni az embernek a kibicsaklásait, sikertelenségeit, de azért az ember 3/4 részben benne van a saját sorsában. Szóval ez igaz. Szóval az, hogy az ember mindenféle dolgokra, mert az mert a Tóni, meg a Kis, meg a Nagy, meg a főrendező, meg a nem tudom micsoda, meg az élet, meg hogy nem hívtak, meg ne. Szóval sok mindent lehet mondani, de az ember abban benne van. Na most, hogy nem sülnek el jól a dolgok, hát ez egy más kérdés. Ide nagyon sok szerencse kell általában a karrierpályákhoz. Nagyon sok szerencse kell. Na most én változatlanul azt mondom, illetve ez most már egyre jobban érlelődik bennem, hogy tulajdonképpen talán nekem nem kellett volna. Nem kellett volna itt maradni. 3-szor hívtak innen Pesti Színházba, nagyon jó Pesti Színházba is. És hát lustaság. Szóval nincs rá magyarázat. Csak az, hogy most akkor újra kezdjem előről, meg hogy most akkor oda kerülök egybe. Hát az ember mindig előről kezdi. Itt is előről kezdi. Holnap rám osztanak egy szerepet. Oda megyek, előről kezdem. Előről kezdem. Hazugság, hogy előről kezdi mindenki. Nem volt egy biztonságérzeted, hogy itt azért szerepeket játszom, sokat játszom, számítanak rám?
Ha hívtak, nyilván ott is számoltak volna, legalábbis valamelyest számoltak volna velem. Szóval én nekem megmondom őszintén, hogy szóval az ember mindig takarózik. Szóval azért nem is szívesen mondom, mert ezek most itt elmondom, egy tényszerűen fognak hangzani, közben én ezt magamnak magyarázatként mondtam, hogy nem majd, én nem vagyok ilyen humoros, meg ilyen nem tudom milyen, ha bár mondjuk hát akkor nagyon sok színű volt ez a színház, szóval sok minden belefért. De hogy aztán végül is ilyen zenés, meg a naturbus szerepekben, meg nem tudom mibe kerültem, és hogy hát szóval, hogy nem volt akkora sikerem benne, hogy elszálltam volna. És akkor mindig azt mondtam, hogy hát, mert olyan nem volt jó megcsinálva az előadás is, de meg kell csinálni, meg kell tanulnom ezt, meg kell tanulnom ezt a műfajt, és ezt is lehet nagyon nívósan, nagyon jól csinálni. Szóval magyaráztam magamnak valamit, amiben sok igazság van, sőt, igaz, csak én átadtam magam. Veled kapcsolatban mindig azt éreztem, hogy te abszolút tudatos vagy. És ezen belül pedig mindig azt éreztem, hogy különösen magaddal szemben borzasztóan kritikus vagy. Ez nem gátolt ez téged? De. Munkácsi elvtárs. Da. Ez a zsubi-zsubi május, tudom, az egy mágus, lána vett egy éjjel, úgy kell vagy én nekem. Ez a zsubi-zsubi május, lána az egy éjjel, úgy kell vagy én nekem. Ez a zsubi-zsubi május, tudom, az egy mágus, lána vett egy éjjel.